Ott van a Kossuth téren kollégánk, Császár Attila. Szervusz Attila! Az Andrássy út lezárása után most újabb látványos akciókra készülnek a tüntetők. Motoros felvonulást szerveztek a fővárosba. Attila, a rendőrség tud ezekről a demonstrációkról, engedélyezte? Információim szerint igen, szervusztok, köszöntöm a kedves nézőket, legalábbis a szervezők nekem azt mondták, hogy a rendőrség tud róla, egyébként nagy valószínűséggel ezt az információt, illetve ezt a tényt erősíti az is, hogy itt a Kossuth téren egy jó órával ezelőtt legalább 40-50 motoros rendőr biztosította a környéket, és ezek a motoros rendőrök vezetik fel ezt a 300-400 motorost, aki innét a parlament előtti térről indult el, mint egy pár perccel ezelőtt. Az útvonaluk a Kossuth tér, utána a Magyar Televízió épülete, onnét a rádióhoz mennek, majd a Köztársaság térre, a Köztársaság térről pedig az SZDSZ székház elé, onnét pedig a Hősök terére, majd onnét jönnek vissza ide a Kossuth térre. Azt megtudtam a szervezőktől, hogy nagyon sokan jöttek az ország különböző pontjairól, egészen a nagy motorosoktól a kis motorosig mindenki, a robogósok is, sőt még volt olyan, aki kerékpárral is szeretett volna beállni közéjük, de szigorúan tartották a rendet, és 4-es sorokban vonulnak végig a fővároson, és nem engednek maguk közé senkit sem. Most vannak olyanok, akik mondjuk például Tatabányáról jöttek föl robogóval, kismotorral csak azért, hogy a kormány ellen, illetve Gyurcsány Ferenc az elmúlt hetekben tett megnyilatkozása és magatartása ellen tiltakozzanak. Egyébként teljesen rendben és megfelelő biztosítás mellett indultak el a motorosok. Ria Hungária felkiáltással hagyták el a Kossuth teret, és a tervek szerint 8 óra körül érnek majd ide-vissza a parlament elé. Ennyit innét a törvényhozás épülete elől, a kép és a hang ismét a stúdióé.